Vigyis már? Már megy. És a másik kezét nem izéli? Csak ezt. Mit csinál? A fejével, no? Most már a fejét is bulogyan mondom, így mondja, hogy igen. Ez mi? Jó lesz, bent lesz az is. Ez marha jó. Szuper. Ez elég ennyi, nem kell többet, nem? Már elég. Elég? Ja, elég? Hát nem nagyon látni téged, várjál, így a fénybe. Jó van, szuper. No, ez szuper lesz. Akkor hagyjuk meg már az egészet, nem? Így kamerázni. Most engem. Ezzel itt ne, ezzel szeretném. Hogy nézd. De milyen kis emberke, de milyen a cipője van, nézd. Mint Misu. Emlékszel Misura? No, ezek is amit néznek. No, még megy? Még megy. Igen? Na? Misu, már mindjárt vége lesz, nem? Na, máte konia? A vy máte veľa detí? Milyen, vy ste pani, micsoda, milyen? Škirtová. Vy ste pani Škirtová a máte konia, máte veľa detí. Vy